Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szedlacsik Miklósnak hívnak. Én leszek a mai este előadója, amely két részből fog állni. Az első rész 4-8-ig fog tartani, a második rész pedig 4 órára rákezdődik és fél 10-ig fog tartani. Az első rész eltér a második résztől. Az első részt mindenki igénybe veheti, a második részt annak jelenlétében veheti igénybe, akinek van jogosultsága a második rész igénybevételéhez. Magamról egy-két gondolatot. Én Budapesten élek, családommal, feleségemmel most már több mint 30 éve vagyunk házasok, és elmondhatom azt, hogy boldog család életünk van. És ez nem mindig volt így, annak köszönhető, amit itt tanultunk. 1987 óta foglalkozok emberekkel, 91-től dolgozom csapatban, 93-tól vezetek, tanítok embereket. Azóta volt szerencsém több tízezer ember képzésében részt venni, és több százezer embernek eljuttatni a csapatommal valamilyen életjobbító lehetőséget. És amit most csinálunk, én azt nagyon-nagyon szeretem csinálni. Mondhatom azt, hogy én ezért születtem, ez az életem. Kezdjünk akkor hozzá. Tehát van nekünk egy 22 éves szervezetünk. Igen, köszönöm szépen. Amely 4 különböző területen lett piacvezető az elmúlt 22 év során. Egyébként egy olyan egyedülálló, teljesen új lehetőséget nyújtunk, amely nagyon nagy hiányt tölt be az emberek életében. Szeretném megkérdezni, hogy ki az, aki nem elégedett azzal, ami felé megy a világ. Ezeket? Köszönöm szépen. Hát lassan mindenkinek be kellene látnia, hogy a 21. század felgyorsult világában csak az élhet tartósan boldog életet, aki képes az élethelyzeteit helyesen kezelni, a problémáit megelőzni, illetve megoldani, az elég pénz teremtésére, és ezekhez másokat is hozzá tud segíteni. Hát nem tudom, szeretném megkérdezni, hogy fontos-e az ember életében, hogy vajon kezelje az élethelyzeteit? Igen. Ki számára fontos ez? Hogy az élethelyzeteket tudják az emberek kezelni. Problémát megelőzni fontos? Igen. Ki számára fontos? Oké. Megoldani, megelőzni a problémákat ugye fontos. Pénzteremtés az ki számára fontos? Képes legyen a pénzteremtés. Ez érdekes dolog egyébként itt a pénzteremtés kérdése, mert sok olyan embert ismerek, akik szellemileg az átlagnál jóval fejlettebbek, mert képezték magukat ezen a területen. Tehát mondhatnánk azt, hogy spirituális vagy ezoterikus dolgokkal foglalkoztak, és ugye szellemileg az átlagnál sokkal jobban fejlődtek. De furcsa módon azt tapasztaltam, hogy hát valószínűleg a neveltetésüknél fogva a pénzzel gondjaik vannak. Tehát a spirituálisan vagy szellemileg, inkább úgy mondanám, szellemileg fejlettebb embereknél azt vettem észre, hogy a pénz körül gondjaik vannak. Tehát, hogyha pénzről szól esetleg a történet egy kicsit, akkor ugye azt eltaszítják maguktól. Na most az ember, amire negatívan gondol, tehát ott avval kapcsolatban bajba lesz, amivel negatívan gondolkodik az ember. Tehát ha bármivel kapcsolatosan az ember negatívan gondolkodik,
akkor azzal a dologgal, amivel negatívan gondolkodik, akkor az életében problémái lesznek. Ez nem csak bizonyos dolgokra igaz, hanem emberekre is igaz. Tehát, hogyha negatívan gondolunk emberekre, akkor problémánk lesz avval az emberrel, akire negatívan gondolunk. Na most nem tudom, ki figyelte ezt esetleg meg már, hogy azok az emberek, akik szellemileg fejlettebbek az átlagnál, azok a pénzre nem úgy tekintenek, ahogy kellene. Ki az, aki ezt megfigyelte? Tehát a pénz a mi életünkben, csak hogy tisztázzuk ezt a kérdést, azért mert sok olyan ember hallgat most, aki szellemileg az átlagnál jóval fejlettebb. És tehát beszéljünk egy kicsit erről a területről, vagy erről az oldalról, közelítsünk a dolgokhoz. Tehát a pénz az egy csereeszköz. Tehát a pénz az nem ellenség, hanem nem libát cserélünk ruhára, nem, mit tudom én, asztalos készítményt cserélünk mondjuk valami másra, amit az ember ugye előállít vagy létrehoz, hanem pénzért vásárolunk meg valamit, és a munkánkért kapunk pénzt, ami gyakorlatilag semmi más, csak csereeszköz. Tehát eszköz és csereeszköz. És ott tartottam, hogy akinek valamilyen dologgal kapcsolatban ellenérzése van, vagy negatív érzései vannak, negatív gondolatai vannak, azzal a dologgal problémája lesz annak az illetőnek. Tehát, hogyha valakinek mondjuk a pénzzel vannak ellenérzései, vagy a pénzzel vannak negatív gondolatai, akkor a pénzzel kapcsolatosan problémája lesz az illetőnek. Na most valaki mondjuk a szellemileg egy kicsit fejlettebb az átlagnál, akkor ugye tudja azt, hogy a gondolatainkat azt kontrollálni kellene, tehát odafigyelni a saját gondolatainkra, és nem hagyni, hogy eluralkodjanak bármilyen területen a negatív gondolatok, és ebbe beletartozik a pénz is, tehát a pénz is. Tehát hála Istennek, csak most példaként mondom, én nekem eredményeket kellett a múltban elérnem a pénz területén, a pénzügyi területen is, és ugye sokat foglalkozok a szellemi dolgokkal is. És nekem ez mind a két terület közel áll hozzám, ami általában egy szellemi dolgokkal foglalkozó személyeknél hát nem így szokott lenni, hanem ugye akkor a pénz egy kicsit távol áll. De még egyszer mondom, hogy amivel ellenérzése van az embernek, és gondolja csak végig önnek, hogy milyen gyerekkora volt, tehát milyen gyerekkora volt, hogy viszonyultak az ön szülei a pénzhez. Tehát a pénz, az pénzzel kapcsolatban milyen gondolatokat fejeztek ki a szülei. Tehát, hogy nem vagyok én Robert bácsi, vagy mit tudom, vagy valami ilyen kifejezés, vagy olyan kifejezés, hogy nem lopom én a pénzt, hogy mindenre legyen elég, vagy valami hasonló. Tehát voltak-e ilyen dolgok az ön gyerekkorában, ami, tehát gyakorlatilag ezeket úgy hívjuk, hogy korlátozó kifejezések, amivel önkorlátozást indítottak el
annak idején gyerekkorban az ön életében, mondjuk a pénz területén, hogyha ön nem ismeri fel azt, hogy a pénz területén voltak-e önnek valamilyen korlátozásai, vagy vannak-e jelenleg futó korlátozásai. A futó az azt jelenti, hogy az életének része olyan korlátozások, ami miatt hát körülnéz az életében, mennyire képes arra, hogy teremtse a pénzt. Tehát mennyire képes a pénz teremtésére. Ha ezzel gondjai vannak, akkor biztos vagyok benne, hogy vannak ezzel kapcsolatban önkorlátozó dolgai. És ezzel szembesülni kellene, tehát hogyha valamilyen területen ugye fejlődni szeretnénk, valamilyen területen jobbá szeretnénk válni, akkor az első lépés mindig, hogy fel kell ismerni azt a dolgot, hogy mit csinálunk nem úgy, ahogy kellene. Tehát nem azt mondom, hogy rosszul, hanem nem úgy, ahogy kellene. Tehát miben kellene jobbá válni. Tehát először ugye szembesülni kellene ezzel a dologgal, utána pedig azzal, hogy miért alakulhatott ez így ki bennem. Ha ez megvan, tehát megvan az ok is arra, hogy miért vagyok olyan, amilyen vagyok, na akkor lehet változtatni. Az ember nem tudja az okát annak, hogy miért olyan, amilyen, akkor igazából ez olyan, mintha bármilyen problémával találkozik az ember a saját életében, és meg akarja oldani, és ha rosszul határozza meg a problémájának az okát, akkor azt a problémát nem fogja tudni megoldani. Tehát mindig egy problémának jól kell meghatározni az okát, és az egy probléma, hogy az embernek gondjai vannak a pénz teremtésével. Főleg például olyan napon, mint a mai. Miért? Mert például nem tudom, ki tudja azt, hogy most ez egy 100-szoros nap. Nem milliószoros, most csak 100-szoros. Az azt jelenti, hogy minden gondolat 100-szoros energiával hat az emberre. Ha ma volt egy jó üzlet, akkor 100-szor több lesz? Nem, még egyszer mondom. Tehát az azt jelenti, hogy a gondolatainknak az energiája 100-szoros. Tehát a gondolatnak az energiája 100-szoros. Tehát ha valaki most rosszra gondolt ma, akkor annak az energiája 100-szoros a szokásoshoz képest. Vagy jóra gondolt ma valaki, akkor annak az energiája 100-szoros a szokásoshoz képest. De egyébként vannak olyan napok, egy pár darab az évben, amikor milliószoros ugyanez. Milliószoros. És ezt nem lehet visszavonni a negatív gondolatot? Hát de, visszavonni nem lehet, mert az már átment, tehát az elment, hanem az ellentétére kell gondolni. Tehát visszavonni nem lehet, csak az ellentétére lehet gondolni. Jó, és avval, hogy az ellentétére gondol az ember, az a legfeljebb azt a negatív gondolatot semlegesíti. Jó? Tehát lényeg az, hogy pénzteremtés kérdésében egy kicsit otthon foglalkozni kellene azzal, hogy mi a gond az ön pénzteremtő képességével, mi történt valamikor, ugyanis a gyereknek, tehát ön mikor megszületett és gyerek volt, ösztönösen jól működött a pénzteremtő képessége mindenkinek. Tehát mindenkinek ösztönből jól működött. Mert a pénz az semmi más, csak csereeszköz. Tehát csereeszköz. No, akkor még egy gondolat, kicsit eltérve az anyagunktól. Ki az, aki szokott olyat hallani másoktól vagy a közmédiában, hogy szabadidő? Hát ezt a szót szoktunk hallani? Persze. Aha. Ki szokott szabadidőt igénybe venni? Kezeket? Szabadidőt.
Na most nem gondoltak erre? Valamelyik nap hallottam a rádióban, hogy mindenkinek jó szabadidőt kívánt hogy hívják, a bemondó, és akkor így erre beugrott nekem egy gondolat, hogy milyen érdekes ugye a magyar nyelv, szabadidő. Mi a szabadidőnek tehát miért beszélünk szabadidőről? Mi a szabadidőnek az ellentéte? Nem, az nem a munka. A szabadidőnek a szabad... Tiltott idő. Zárt idő. Nem. Tehát a szabadságnak mi az ellentéte? Rabság. A rabság, nem? Hát ad a munka. Na most a szabad, az azt jelenti, hogy szabadsághoz kötődik. Tehát ami azt jelenti, hogy ha valakinek szabad ideje van, akkor amikor nincs szabad ideje, akkor rabszolga ideje van, nem? Igen. Igen, és ez a munka. Lényegében, persze. Oké, csak nem így hívják. De ténylegesen ez. Gondolja végig. Ha szabad időről beszélünk, akkor akinek éppen nincs szabad ideje, az éppen rabszolga. Tehát rabszolgaidőt művel éppen. Jó, csak azért, hogy gondoljuk végig ezeket a gondolatokat, hogy önnek ezek mennyire jók ezek a dolgok. Mennyire jó az, hogy nem képes a pénz teremtésére, és ugye a szellemileg fejlett emberek jó része hadilábon áll, túlnyomó többsége hadilábon áll a pénzteremtéssel, és ez nagy baj. Ez nagy baj. És a másik dolog, hogy gondolják csak végig, hogy ha önnek szabad ideje van, vagy szabad ideje volt, amikor még dolgozott, akkor a többi, ami nem szabad idő volt, az pedig rabszolgaidő volt. Mert éppen beszélgettünk ebben a témában a nejemmel, pont ma, és ő is azt mondta, hogy munkaidő. Nem a munkaidő az ellentéte a szabadidőnek. Hát a szabad szónak nem a szabadságnak nem a munka az ellentéte, A rabság. hanem a rabság. Oké? Na most gondolják csak végig, és akkor beszéljük a nejemmel, hogy azért nekünk tök jó. Miért? Hát mert mi nekünk nincs olyan, hogy szabadidő, hanem mi a szabadidőt gyakorlatilag nem ismerjük, mert szabad életet élünk. Tehát gyakorlatilag mi nem is használjuk ezt a szót, hogy nekünk szabad időnk van. Mert mi az időnket úgy osztjuk be, hogy akarjuk. Teljes egészében. Na most gondolja csak végig, hogy melyik a jó. Tehát az a jó, hogyha önnek időnként adnak szabad időt, vagy az lenne a jó, ha ön ossza be teljes egészében az idejét. Természetesen, de másodikra. Tehát melyikbe érezné jobban magát? Hát biztos, hogy arra született, hogy legyen szabad ideje, meg rabszolga ideje? Kizárt dolog, hogy arra született. Tehát kizárt dolog. Oké? Na most ezt miért mondom? Azért, mert itt egy olyan lehetőséget nyújtunk bárki számára, ahol szabad lehet. És nem kell szabad idővel rendelkezni. Mert egy szabad embernek akkor van szabadsága, szabad ideje, amikor akar. Érthető? És onnantól kezdve az nem szabad idő, mert amikor én dolgozok, az nekem nem munkaidő. Hanem azért csinálom, mert szeretem. Oké? Igen. No, tehát nézzük meg. Tehát 21. században élünk, ahol van egy felgyorsult világ, ahol kellene figyelembe venni ezt a felgyorsult világot, és ha ön ugyanazt csinálja az életében, mint eddig csinált, akkor ugyanoda fog jutni, mint eddig jutott. Ez egy szabály.
Jó, ez egy égi törvény. Érdemes leírni. Ha ugyanazt csinálom, mint eddig, ugyanoda jutok, mint eddig. Ha mást akarok a jövőre nézve, akkor mást kell csinálni. Jó, ez egy égi törvény. Hogy mitől jutna az ember máshova, hogyha ugyanoda halad? Nem tudom, világos-e? Ez fizikailag is így működik. Hát ő nem tud a Balatonra elmenni, hogyha Nyíregyháza felé halad, nem? Hát legfeljebb az a bolygót meg kellene kerülni. Tehát ugye úgy szólt az egész, hogyha ugyanazt csinálom, mint eddig, ugyanoda jutok, mint eddig. Igen. Ahhoz, hogy máshova jussak, mint eddig, mást kell csinálnom. De ha valamit az ember csinál, még ez ide tartozik, ha már ezt nem volt véletlen, hogy ezt sikerült fölhozni, hogy ezt ismételjem meg, ha már az ember más csinál, akkor olyat csináljon, amit szeret. És mit szeret az ember? Olyat, amit jól tud csinálni. Tehát magyarul akkor fogja megszeretni azt a mást, amivel máshova jut, ha megtanulja jól csinálni. Tehát ezzel példa, visszatérve az elejére, 22 éves a szervezetünk, 22 év alatt 4 piacvezetői pozíciót értünk el. Hála Istennek, nekem ebben volt részem, mert a vezetésemmel sikerült ezt elérni. Na most a 4 piacvezetői pozíció esetén mindig úgy sikerült elérni ezt a 4 piacvezetői pozíciót, hogy én, mint a szervezet vezetője, azon a területen megpróbáltam mindig a legjobbá válni. A legjobbá válni. És ez azt jelenti, hogyha az ember valamilyen területen jó, akkor legalább a legjobbak közé kerüljön, legalábbis én ezt az elvet vallom, és ennek köszönhető az, hogy amit elértünk, azt elértük. Na szóval, haladjunk tovább, van nekünk 2 szolgáltatásunk, mármint a PPH-nak, ugye a PPH az a Problem Prevention Holding, annak ellenére, hogy angol maga a cég elnevezése, vagy a szervezet elnevezése, de attól függetlenül 100%-ban magyar szervezetről beszélünk. Van nekünk egy Problem Prevention Holding, van nekünk egy Nyílt Akadémia nevezetű szolgáltatásunk, amely, tehát maga a Nyílt Akadémia, egy eddig nem terjesztett, eltitkolt tudást és képességeket nyújt az emberek számára. Tehát olyan tudást és képességeket, amiről mindjárt lesz szó, hogy mire jut vele az ember. Van egy másik szolgáltatása a PPH-nak, egy közvetlen szolgáltatása, ez díjmentes. Ebből adódik, hogy az első szolgáltatás az nem díjmentes. Tehát ez a második szolgáltatás egyedülállóan kiemelkedő és azonnali pénzteremtés. Tehát pénzteremtés. Hát ha valaki szeretne, nem kötelező a pénzteremtés, ez egy lehetőség csak bárki számára, grátisban, ajándékban, ahogy jobban tetszik. Jó, tehát ez nem kötelező. Van a Nyílt Akadémiának és a PPH-nak egy közös küldetése, amit 3 részre bontottunk, de az igazából egy küldetés. Tehát kihozni az emberekből a legjobbat és a legtöbbet. Átadni az emberek számára azt a tudást és azokat a teremtő képességeket, ami által az emberek képessé válnak a problémáik megoldására, megelőzésére, továbbá a szeretetteljes, békés, boldog élet elérésére. Elhozni a bolygónk számára
az aranykort. Tehát elhozni a bolygónk számára az aranykort, ami elég nagy falatnak tűnhet bárki számára, de nekünk ez a küldetésünk. Tehát ennek a szervezetnek az élén velem ez a küldetésünk. Nyílt Akadémiának is 2 szolgáltatása van, amiket a lehető legkedvezőbb feltételek mellett nyújt. Ember- és életjobbító coach hivatás az első szolgáltatás. Tehát ez egy hivatás. 2013-ban lett államilag elismert szakma Magyarországon. Ez milyen hivatás? Tehát ember- és életjobbító hivatás, tehát a coach képes arra, hogy kihozza az emberekből a legjobbat és a legtöbbet. Tehát olyan, mint egy edző. A coach egyébként azt jelenti, hogy edző, angol szó, és azt jelenti, hogy edző. Mondhatnánk azt, hogy személyi edző. Tehát ha valakinek valamilyen életterületen problémái vannak, akkor coach tud abban segíteni, hogy azt az illető meg tudja oldani. Jó? Tehát bármilyen élethelyzetben problémája van valakinek, a coach tud abban segíteni, hogy azt az illető meg tudja oldani. Érthető ez? Ha valaki rákos és nincs, Ha valakinek kérdése van, vagy hozzászólása van, akkor majd a szünetben tessék fölírni, és akkor szünetben tessék föltenni. A probléma megoldás megelőző képességfejlesztő esetenkénti rendezvény a másik szolgáltatása, tehát van egy rendszeres szolgáltatás, a rendszeres szolgáltatás keddenként és csütörtökönként esténként van, és havonta egy szombat, ami majd július 18-án lesz. Tehát július 18-án lesz a szombat. Na nézzük meg, hogy mit nyújt a Nyílt Akadémia coachingjai, és a PPA vezetők segítségével megtanul helyesen bánni önmagával, párjával, gyerekével, szüleivel, másokkal, munkájával, a pénzzel, a környezetével, természettel, hatóságokkal, az életével vagy a teremtőjével. Ez 10 életterület. Tehát 10 életterület. Tehát nincs kevesebb életterület, és igazából nincs is több életterület. Ennyi az ember életterülete, hogy az ember a teljes életében minden helyzetet helyesen tudjon kezelni, és természetesen ebben tudjon másoknak segíteni. Többek közt mit nyújt önnek a Nyílt Akadémia coachingjai? A coaching azt jelenti, hogy kihozni az emberekből a legjobbat és a legtöbbet. Tehát a coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító, coaching pedig azt jelenti, hogy kihozni az emberekből a legjobbat és a legtöbbet. Kiváló döntés és cselekvő és megoldó képességeket, nem tudom mennyire fontos ez. Tehát, hogy az ember képes legyen helyesen dönteni, helyesen cselekedni adott helyzetben, vagy megoldani dolgokat. Ez mennyire fontos? Fontos? Oké. Tudatosságot, probléma megoldó és teremtő képességeket, ez mennyire fontos? A világ egyik legtisztességesebb és legjobban jövedelmező ember- és életjobbító humán hivatását, illetve életpályáját. A rendezvényeinket személyesen a helyszínen, vagy az interneten keresztül élőben és felvételről is igénybe tudja venni. Élet- és emberismeretet nyújt a Nyílt Akadémia. Elismerés, szeretetet, önismeretet, önbecsülést, önértékelést, önbizalmat. Mennyire fontosak ezek? Nagyon fontos. Probléma elhárító képességek, tartósan jó hangulat, tudatosságot,
és különleges képességeket. Nem tudom, tudják-e, hogy az embernek nem csak 5 érzékszerve van, hanem 12. Csak abból 7, az a legtöbb embernek nem működik. Tehát különleges képességek az azt jelenti, hogy olyan képességekhez jutni, ami a legtöbb embernek esetlegesen nincsen. Hála Istennek több olyan képességgel rendelkezek, ami nem feltétlenül velem született, legalábbis én gyerekkoromban ezeket nem tapasztaltam, hanem kaptam képességeket. Jó, de erről most nem szeretnék, útkor beszéltem róla. Kiváló párkapcsolati bánásmódot. A coachok többségének a legtöbb dolga a párkapcsolati problémákkal adódik. Az emberek eléggé... Tehát a férfiak nem tudnak bánni a nőkkel, a nők nem tudnak bánni a férfiakkal, és ez komoly párkapcsolati gondokat idéz elő. Eredményes gyereknevelést, képes legyen bármit megvalósítani, a lehető legkedvezőbb feltételekkel nyújtjuk a tudást és a képességeket átadó rendezvényeket. Nem tudom, tudják-e, hogy a coach képzések ugye amúgy mennyibe kerülnek? Hát nem tudom, tudják-e azt, hogy ha valaki egy teljesen átfogó területen sajátítja el a coach szakmát, tehát az azt jelenti, hogy az élettel és az ember ismeretével kapcsolatosan az illető behatóan tud mindent, akkor ez több millió forint. Ez több millió forint. Nálunk, hogy mindenki számára elérhető legyen ez a tudás, amit majd valaki szakmaként használ vagy nem használ, az már ő dolga, de hogy a tudás rendelkezésére álljon és képes legyen használni a tudását, ezt mindenki számára elérhető áron nyújtjuk. Ez pedig azt jelenti, hogy az első hónap, ami 30 óra minden hónap, az első hónap az 16 000 forint, a második hónap pedig 7000 forint, mivel 2 év maga a coachképzés, tehát 2 év, ezért ugye árgarancia van erre a 2 évre vonatkozóan. Na nézzük tovább. Óriási energiát, teremtő erőt, eredményes munkavégzést, legnagyobb jövői hivatást. Mi az, hogy legnagyobb jövői hivatás? Csak hogy tiszta és világos legyen. Nem tudom, hogy világos-e, hogy az emberi munkaerőre egyre inkább nincs szükség. Tehát ahogy a technika fejlődik, az emberi munkaerőre egyre inkább nincs szükség, ami azt jelenti, hogy egyre kevesebb munkahely lesz a bolygón. És az, hogy az ember képes legyen segíteni másokat avval, amit tud, itt belül, a tudást azt nem lehet elvenni, az egyetlen dolog, amit nem lehet elveszíteni. Oké? Okay? Tehát nem tudja az ember elhagyni, nem tudják tőle ellopni. Amit megtanult és használja, az ott van a fejében. Tehát például én alapvetően, tehát van nekem egy alapvégzettségem, autószerelő mester, ez az alapvégzettségem. Egyébként gépjármű technikus. És mai napig is tudok autót szerelni. Nem azért, mert tanultam a szakmámat, hanem azért, mert gyakoroltam jó pár éven keresztül. És letettem a mestervizsgát is. És mai napig is tudok, még úgy, hogy én annak idején még zsigulikon, vagy ladákon, meg ilyeneken gyakoroltam, edződtem, igen, de ennek ellenére a nyugati autókat is tudom szerelni mai napig is. Pedig akkor még mikor én a szakmámat csináltam, nem voltak nyugati autók Magyarországon, csak hébe-hóba. Hébe-hóba. No tehát,
ember és életjobbító coachként képessé válik önmagából és másokból kihozni a legjobbat és a legtöbbet. Embereken segítve csinálhatja azt, amit szeret. Ki az, akiben van olyan belső indítatás, hogy szívesen segít embereknek? Ezeket? Oké, köszönöm szépen. Egyedülállóan 24 coach területre, tehát nincs más olyan coach képző intézmény, amelyik 24 coach területre nyújtana tudást. 4 féle átfogó speciális coach bizonyítványt adunk, és a 2 év lejártával általános coach diplomát is nyújtunk. A legjobban jövedelmező szabad foglalkozást adjuk az embereknek, és végre sikeres, boldog ember lehet, ha egy olyan tevékenységet is végezhet az életében, ha szeretne, amire nincs olyan, hogy hát már lejárt a mandátumot. Hát már gyakorlatilag azt, tudom, bányászokra Magyarországon nincs szükség. Hiába járt valaki, mint tudom én, vájár iskolában. Oké, és egy csomó szakma eltűnt Magyarországról. Ez a jövő szakmája. Oké? Tehát amikor már egy csomó szakmát, ami most még működik, nem fognak működtetni, de ez akkor is fog működni. Mert tudást azt az iskolák nem fognak adni. Mert nem érdekük a vezetésnek, nem az iskolai igazgatóknak, hanem akik a tantervet kiadják, azoknak nem érdekük, hogy az emberek tudjanak. Jó? Tehát van egy szabály ezzel kapcsolatban, ez a következő, hogyha van egy olyan ember, amelynek van tudása, vagy van egy olyan ember, amelyik tudatlan, akkor vajon melyiket könnyebb manipulálni? Így van, a tudatlan sokkal könnyebb manipulálni. Gyakorlatilag egy nagy tudású embert szinte lehetetlen manipulálni. Lehet drogokkal. Bedrogozzák, és utána lehet manipulálni. Ezt csinálják a pszichiáterek. Bedrogozzák az embereket, és azt csinálnak velük, amit akarnak. Ugye azt tudjuk, hogy a kemény drogok a világon honnan terjedtek el. Nem tudom, tudjuk-e? Hát a pszichiáterektől. Nem vicc, ez komoly. Tehát a pszichiáterektől terjedt el a kemény drog, tehát ők drogozták először az embereket, a pszichiáterek, így van, és utána ők indították el annak a nagybani terjesztését. Jó, tehát... Ókorban is nem voltak pszichiáterek. Kínaiak már okos. Hát jó, de az ópiumot nem... Tehát az nem kemény drog. Tehát én most a kemény drogokról beszélek. Tehát az ópium az nem kemény drog. Tehát az ilyen lightos drog. Ott is lájtosan meghaltak. Ja? Hát persze a lightos drog is drog, csak az nem kemény drog. Tehát az ópiumhoz nem szoknak hozzá. Tehát az nem olyan, hogy egyszer, hát hozzászokik az ember, csak nem olyan, mint a kemény drogok, hogy egyszer fogyaszt, és már hozzászokik. Tehát a kemény drognak az a lényeg, hogy egyszer fogyaszt, és azonnal hozzászokik. Egy fogyasztást követően. És utána nem tud lemondani róla. Egy fogyasztást követően. Az ilyen lightos, könnyű drogok, azt folyamatosan drogozni kell az embernek magát, hogy hozzászokjon, mint a cigaretta. Tehát a cigarettás egy sluktól nem fog rászokni valaki. Jó? Na, szóval a lényeg az, hogy végre sikeres, boldog életet tud majd élni. Haladjunk tovább. Hát én most ezt kihagyom, ezt az oldalt. Ezt is kihagyom.
Nézzük meg, mit nyújt a PPH. Jó, mert most eddig a Nyílt Akadémiáról beszéltünk. Mit nyújtat önnek a PPH díj és kötelezettségmentesen? Egyedülállóan mások fejlődéséből pénzt tud profitálni. Nincs még egy olyan szakterület, ahol ezt meg tudná csinálni. Azonnal jövedelmet hozó anyagi függetlenséget tud elérni. Tehát azonnal jövedelme lehet, és ebből idővel természetesen anyagi függetlenséget tud elérni. Szabad életet eredményező humán tevékenységet nyújt a PPH. Tehát a PPH maga az egy üzlet, bárki számára szabad üzlet. És ugye visszaemlékszünk arra, amit beszéltünk, hogy a szabad szónak ugye mi az ellentéte? Hát a rabszolga, egy rabság, így van. Tehát az, aki szabadidővel rendelkezik, az amikor nem rendelkezik szabadidővel, akkor rabsági valami idővel rendelkezik, jó? Na tehát ugye emlékszünk erre. Pozitív tehát passzív jövedelmet nyújtó örökíthető szabad, humán PPH üzleti vállalkozás. Ez mind grátisban, ez nem kötelező, ez egy lehetőség. Egyébként csak a PPH-nál van lehetőség arra, hogy ön által szervezett tanulók továbbá csoportjába tartozó összes ember tanulásának tandíjából, ameddig csak ők itt tanulnak a Nyílt Akadémiában, folyamatosan és jelentős mértékben részesedjen, illetve elég passzív jövedelmet érjen el. Ezt csak így tudja megtenni. Tehát lehet mindenféle máshol, mindenféle dolog után lehet pénzt keresni, de tanulás után pénzt keresni csak itt lehet. Oké? Ha persze nyit egy oktató szervezetet, ahol mondjuk számítógép tanítja az embereket, akkor azután tud pénzt keresni, de nem tud oda tömegeket hozni, akik ugyanazt tudják csinálni, mint ön. Ennek ez a lényege. Tehát a piac legmagasabb jutalékát nyújtja a PPH, az ön szervezetjei tandíjából visszajuttat a teljesítményétől függően 32%, ez a minimum, max 60%-ig terjedő összeget. Mi az a teljesítményétől függően? Az azt jelenti, hogy a kezdetben az 32%, és minél nagyobb teljesítményt ért el összességében, tehát nem adott hónapban, hanem összességében, ez a 32% úgy nő 4%-osával. Hogy tanul, vagy ki? Nem, az, hogy hány ember hozott, az a teljesítmény. Hát hány embert hozott, és az mennyit fizettek be összesen, az a teljesítmény. Ja, hogy az a másik, akit én beszéltem. De ezt majd szünetben, jó? Hát szünetben. Hát lényeg az, hogy ugye valaki jön tanulni, akkor ő várhatóan 2 évig fog itt tanulni legalább. Bár én már van, aki után 20 éve a tanulása után keresek, de hát ez egy dolog. Na és lényeg az, hogy ameddig ők, akiket ön szervez, itt tanul, az egy összteljesítmény. Jó? És ha az egy meghatározott mértéket elér, akkor már nem 32%-kal, hanem 36%-kal, majd nem 36-tal, hanem 40%-kal van elszámolva, majdnem 40-nel, hanem 44-jel, stb. Jó, és így megy föl 60%-ra. A csoportjában lévők tandíjából, tehát hogyha ön tanulókat szervez a Nyílt Akadémiában, akkor ugye az egy tanuló csoport lesz.
De nem csak ön szervezhet, hanem ők is szervezhetnek, és ezáltal létrejön egy csoport. És bárki a csoportjában lesz, az ők tanulásából ön 4%-tól 28%-ig terjedő összeget kap a tandíjukból, nem tudom, ez világos. Tehát a tandíjukból. Jó, ez nem kötelező, még egyszer mondom, ez egy lehetséges lehetőség, amivel ha él, nem él, ön tudja. Semmi gond nincs ezzel, hogyha valaki nem él vele. De lényeg az, hogy ezt ki lehet használni, ezt az egészet. A másik az, hogy gondolják végig, tehát nekünk az a célunk, tehát az a küldetésünk, tehát ugye a küldetésünk az, hogy olyan tudást és olyan képességeket nyújtsunk az emberek számára, amely által az emberek képesekké válnak arra, hogy szeretetben, békében és boldogságban éljenek. Tehát ez a küldetésünk. Ha az emberek szeretetben, békében és boldogságban élnek, akkor ha az emberiség él szeretetben, békében és boldogságban, akkor azt úgy hívják, hogy aranykor. Na most, de ahhoz, hogy az aranykor létrejöjjön, ahhoz kell a bolygón 280 millió coach. Legalább. És Magyarországon kell 400 000 coach. És ezt nekünk kell megcsinálni. Most jelenleg mennyi van? Magyarországon pár száz képzett coach van. A világban, tehát a Földön meg 40-valány ezer. Összesen. Összesen. Az egész bolygón összesen. Most ahhoz képest a 280 millió, meg kell nézni, hogy hányszoros, és a coach képzés a 80-as években indult az USA-ban. A 80-as évek második felében. Tehát nem most, és annak ellenére az egész bolygón van 40-valány ezer coach. Az a helyzet, hogy senki ilyen módszerrel, szervezési módszerrel, mint mi, egyetlen egy coach szervezet sem szervez bolygószinten. Egy sem. Tehát bolygószinten. Jó, nézzük tovább. A PPA vezetők segítségével, ha igénybe veszi ugye a szervezési lehetőséget, akkor gyorsan el tudja érni a 6, 7 vagy akármilyen hihetetlennek tűnik 8 számjegyű havi passzív jövedelmet. Egyébként coachként majd óránként 3000 forinttól 35 000 forintig terjedő összeget fog tudni keresni, tehát ennyi a coachok óradíja. A visszajutatott összegeket, amit ugye a PPA visszajutat az ön számára, a jogszabályoknak megfelelően felhasználhatja a rendezvényeinkre, vagy felveheti természetesen. Segítségünkkel az emberek képesekké válnak megteremteni azt, hogy kikerülhessenek a mókuskerékből, és szeretetteljes, szabad, békés, boldog életet éljenek. Tehát ha az elhangzottak tetszenek, akkor az előadás után beszélje meg a továbblépést a PPA-s vezetőjével. Tehát itt mindenkinek van vezetője. Ha valaki nem tudja, ki a vezetője, akkor az irodát keresse föl, a pph.hu, tehát peterhugo.hu, tehát ppa.hu weboldalunkon, minden oldalon ott van a szervezetünk elérhetősége, az irodánk elérhetősége, inkább úgy mondanám, ahol önnek meg tudják mondani, hogy ki az ön közvetlen vezetője. Aki mint coach tud segíteni önnek, mert a vezetők mind coachok, illetve tud, ha szervezésben is szeretne részt venni, akkor a szervezésben való segítségben a vezetője tud segíteni, mert az összes vezető az szervez, mert különben nem lenne vezető.
Tartsa fenn a kapcsolatot a PPA-s vezetőjével, és segítünk abban, hogy az élete minden területén sikeres és boldog életet éljen. Van nekünk egy témánk, amit ugye kiírtunk a netre. Mi a téma? Ki tudja? Tudja valaki? Kezdődik a július. Nem az, a mai, mostani, a betegségek lelki okai. Tehát a betegségek lelki okai. Na most, nézzük akkor ezzel kapcsolatban egy-két dolgot. Tehát a betegségek lelki okai. A tudomány mai állása szerint a betegségek 85%-a lelki okra vezethető vissza. Mi a 15%? Például ilyenek, hogy önpusztítás, például mérgezés, táplálékhiányos táplálkozás. Oké? Tehát ilyenek. Vagy olyan baktérium vagy vírus, ami ugye halálos gyakorlatilag. Jó? Tehát ezek vannak a 15%. De hogyha valaki nem mérgezi magát, tehát hogyha valaki nem önpusztítja magát, és odafigyel az életére, akkor biztos, hogy minden betegségének lelki oka van. Na most nézzünk ebben kapcsolatban egy-két dolgot. Na most, tehát tételezzük fel, mondjuk van egy sportoló, aki fiatal korában sportolt, és mondjuk a sportnak következtében elkoptatta az izületeit. Tételezzük fel. Erre azt szokták mondani, hogy az akkor milyen lelki ok. Hol a lelki ok egy ilyen esetben? Na most, amit mindenkinek tudnia kell, hogy egy betegség csak akkor mutatkozik minden esetben, ha az illető nem jó hangulatban van. Ha az illető jó hangulatban van, akkor a benne rejlő betegség, például mondjuk az izületi kopás, az tünetmentes. Tehát tünetmentes. Ezt önmagán le tudja tesztelni, vagy például egy idős emberrel le tudja tesztelni, hogy megnézi az időst, az idős éppen jó állapotban van, jó hangulatban van, ez a jó állapot, jó hangulatban van, mi fog történni? Nem panaszkodik a fájdalmaira. Ha az idős rossz hangulatban van, rögtön elkezd panaszkodni a fájdalmaira. És nem fordítva, mert az idősek azt hiszik, hogy azért panaszkodik, mert fájdalma van. Azért van rossz állapotban, mert fájdalma van. Nem, fordítva. Azért van fájdalma, mert rossz állapotban van. Rossz a kiinduló pont a gondolkodásban. Mindenkinél, akinek ugye fájdalmai vannak. Először is meg kellene nézni a saját állapotát, hogy milyen állapotban van. Tehát magyarul milyen állapotban kell lenni. Ugye a jó állapot az azt jelenti, hogy az illető érdeklődő, mosolyog és csillog a szeme. Oké? Ha nem ilyen, tehát ha nem ilyen, tehát nem azt mondom, hogy fülig ér a szája, nem. Tehát bujkál az arcán a mosoly. Tehát ha nem ilyen, akkor ő nincs kellően jó állapotban. És ha az ember nem kellően jó állapotú, akkor a tünetek elkezdenek előjönni. Sőt, az is meg van határozva,
hogy milyen hangulatnál milyen tünetek jönnek elő. Mi ezt is tanítjuk, van egy teljes havi ilyen coach képzésünk, amikor konkrétan ezt a témát vesszük át teljes egészében. Kérdezte, hogy mikor lesz? Ezután, igen. Ezután. Persze. Tehát lényeg az, hogy ilyen kis morzsákat a havi coachképzésből mindig szoktunk tartani a képzésekben, ami majd ezután lesz, de most is egy-két dolog ezzel kapcsolatban. Jó? Tehát nézzünk egy-két lelki okot. Például, mintha úgy hallottam volna, hogy valaki olyat mondott, hogy rák. Na most, kiváló, mert a rák abszolút lelki okra vezethető vissza, ami azt jelenti, hogy egy rák úgy alakul ki, és utána majd mondom azt is, hogy milyen testrész az, ahol kialakul. Tehát egy rák úgy alakul ki, hogyha tehát a rák az immunrendszeri probléma, ott kezdődik. Tehát ott kezdődik. Ott folytatódik a dolog, hogy úgy alakul ki a rák, hogy tisztában legyünk ezzel a kérdéssel, hogy folyamatosan fejlődik ki bennünk szabad gyökök. Tehát kóros sejtek, tehát kóros sejteket termelünk folyamatosan. Tehát termeljük az új sejteket, a jó sejteket, és mellette bizonyos százalékban előállítjuk a kóros sejteket. Na most az immunrendszernek az a feladata, hogy ezek kóros sejteket, az is a feladata, hogy ezeket a kóros degeneratív sejteket levadásza és likvidálja, és utána kiürüljön a szervezetből. Na most, mikor fordul elő az, hogy az immunrendszer nem áll készen arra, hogy a kóros sejteket, ami nem kívülről érkező kóros baktérium vagy vírus, hanem mi állítjuk elő, hogy ezt a kóros sejtet ne vadásza le az immunrendszerünk. A következő történik ezzel kapcsolatban. Van egy illető, mondok példát, sokan ilyen emberekre fognak ismerni az ismerőség körükben. Olyan ember, akinek mondjuk van egy családja, és ha megkérik, hogy menjen segíteni, akkor nem mond nemet. Nem mond nemet. Ami azt jelenti, hogy megkérik, mondjuk a barátok, ismerősök, rokonok, és akkor megy segíteni. Nem mond nemet. Lehet, hogy neki otthon fontosabb dolga lenne, de nem mond nemet. Megy segíteni. Miért csinálja ezt? Van egy belső indítatása, neki szüksége van az elismerésre. És az neki kevés, hogy ő megcsinál valamit, sőt az is lehet, hogy otthon nem kap elismerést, eleget, ha valamit megcsinál. Ezért kívülről kell neki elismerés, tehát megy segíteni, hogy elismerést kapjon. Nem tudom, világosan. Tehát ebből az indítatásból működik ez. Na most, ha az illetőnek megnézzük az életét, akkor azt látjuk, hogy a saját dolgaiban nem halad előre, mert mindig másoknak segít. Ha halad a dolgában, akkor is nem úgy, ahogy kellene, mert nem tud nemet mondani. Na most, ezt vetítsük az immunrendszerre, tehát magyarul az illető így gondolkodik. Tehát a gondolatai azt arra motiválják, hogy menne, ha megkérlek, mert nem kell segíteni.
Nem azért, mert megkértek, hanem azért, mert elismerésre van szüksége. Érthető? Na most nézzük tovább ezt a kérdést. Ha ezt rendszeresen csinálja az illető, akkor ez önmagává válik ez a gondolat. Tehát teljesen beépül az egész lényébe ez a gondolkodás, és rávetül az immunrendszerére. Tehát az immunrendszerünknek az a dolga, hogy a helyest megtartsa, a helytelent kiírtsa. Tehát a helytelenhez ne ragaszkodjon. De ez az illető a helytelen esetében is megy segíteni. Nem tud különbséget tenni a helyes és a helytelen között. Nincs az életében fontossági és sürgősségi dolog. Ugye az immunrendszerünknek az a fontos és sürgős, hogy kiírtsa a nem odavaló dolgokat. De az illető úgy gondolkodik, hogy az ő életében nincs fontosság és sürgősség, már pedig manapság nagyon sokan így gondolkodnak. Ezért ugye ez bemegy a tudatalattiába, és onnantól kezdve beépül az immunrendszerébe, és az immunrendszer nem választ ki. A külső betolagadókat kiválassza, mert az ellenség, de a belsőt azt nem. És mit történik ugye a kóros sejtekkel? Elkezdenek burjánzani, szaporodni. És daganat lesz belőle. Hogy miként jelenik meg ez a testünkben maga a daganat, az arra utalás, hogy az illetőnek az életében milyen területen kellene változtatni. Ugyanis minden testrészünk az az életünknek egy bizonyos területe. Pontos meghatározás, például kezünk, cselekvés, tetteink, lábunk, haladás egy úton, szívünk például szeretet, tüdő például az a kifelé áramlás, kilégzés, tehát az emberekkel való jó kapcsolatot jelzi. Kibeáramlás. Oké, csak most mondtam egy pár példát. A nőknél a mell egyértelműen az a nőiesség szimbóluma a mell. Tehát akinek mell daganata van, ott annak a nőiesség megélésével, a saját nőiességének a megélésével vannak gondjai az illetőnek. Jó, tehát minden betegség pontosan visszavezethető arra, tehát még az apró részletekre is ugye ott vannak a lelki okok. Minden betegség, mondok egy példát, valaki megfázik, a legegyszerűbb betegség. Tehát náthás lesz, vagy influenzát kap tőle. Tehát lesz egy ilyen meghűléses, mert ugye az influenza is ilyen meghűléses probléma, légúti. Mire vezethető vissza? Az összes megfázás azt jelenti, hogy az illetőnek valamiből elege van. Így van. Hát valamiből elege van. Valaki megfázik, vagy influenzás lesz, az influenza ugye ez egy komolyabb verzió, neki nagyon elege van valamiből, aki csak megfázik, csak kicsit elege van valamiből, ahhoz képest, ugye az influenzához képest, rögtön azt szoktam kérdezni, miből van elege? Tehát valaki megfázik. Akkor például, itt tudom én, a szem, az a látás, ugye az az előrelátás. Rövidlátás, távollátás közt is különbség van. Tehát minden meghatároz, valakinek mit tudom, nemi problémája van, akkor egyértelműen a nemiségével is vannak problémái. Akkor tehát minden, például a bőr, a külvilág, az azt jelenti, hogy nem engedi be a külvilágból azt, amit be kellene engedni. Szóval
sok minden meg van határozva az egész testünkre, tehát hogy a rák hol alakul ki, annak abból, hogy hogyan alakul, vagy hol alakul ki, melyik testrészen, pontosan meghatározható okként, hogy az illető az élete különböző területén mit nem jól csinál, és hol kellene helyesen cselekedni. A vese az mihez? A vese párkapcsolat, egyértelmű párkapcsolat. Minden páros szerben valamilyen szinten ott van a párkapcsolat, de a legjobban a vesénél mutatkozik ez meg. Tehát egyértelműen a vese probléma az mindig, minden esetben párkapcsolati. Például ilyen dolgok, hogy jobb oldal a páros szervek esetén, bal oldal a páros szervek esetén más-más. Tehát más-más. Például olyan, hogy a bal oldal az a női oldalunk. A jobb oldal az a férfi oldalunk, de nem csak ennyi, bal oldal az érzelmi oldalunk. A jobb oldal pedig a külvilág. Férfiaknál ez volt. Ugyanígy. Tehát az azt jelenti, hogy a jobb oldal egy férfinál az a külvilág. A külvilág felé megnyilvánulás. Ha a férfinak a bal oldala, akkor két dolog lehet. Ugye vagy párkapcsolat, vagy érzelmi probléma. Ha nőnél megnézzük a bal oldalt, ugye akkor az egyértelműen érzelmi probléma. Ha megnézzük a jobb oldalát a nőnek, az párkapcsolat, de lehet a nőnél a külvilág is. Tehát meg kell tudni határozni, hogy most párkapcsolat, vagy külvilág. Na most még egy, a férfinél az én az a jobb oldal, a nőnél az én az a bal oldal. Jó, még ez is közrejátszik ebben a szerepben. És a szarkóma az rosszabb, mint a rák? Például az... Na most így, mint kifejezést nem ismerem. Tehát nem ismerem. Ez volt jobboldali vesélybe. Jobboldali vesélybe. Tehát rák gyakorlatilag. Igen, sokkal gyorsabb lefolyású volt, és a baloldali. Mondok egy példát. Egy évvel előtte ki kellett venni a baloldalit, és a szarkóma. Mondok egy példát, jó? Ha már ez fölvetődött, de ezt szünetben megbeszéljük a konkrét példákat. Volt nekünk nem nekem, a nejemnek egy rokona, egy nagybátyja, akinek a felesége rákos lett. Hát ő is ilyen segítőkészen. Na most, hát ugye a rák miatt elég sok kezelésre kellett neki járnia, tehát a feleségnek, és ugye ez kihatott a párkapcsolatukra is. Tehát a párkapcsolatukra természetesen valamilyen szinten. Tehát az, hogy a felesége beteg. A feleség meghalt, rá nem sokkal felfedezték azt, hogy az egyik veséje, tehát hogy valami vese problémája van. Tehát azután pár héttel kezdődött ez a vese probléma, amikor meghalt a feleség. Tehát már ez ugye előtte kialakulhatott egyértelműen. Na most lényeg az, hogy ugye én azt javasoltam, hogy ne bántsák a vesélyét, mert már 70-valahány éves volt. Nem ütsék, meg ne csináljanak semmit. Mégis elment, megműtették, és kivették a beteg vesélyét, ami rákos volt, kivették, de a jó, tehát a nem rákos vesélye, mint kiderült, nem működött. Csak az egyik, a beteg működött. Tehát nem rosszul csinálták, csak nem gondoltak erre. Tehát nem műhiba volt, csak erre nem gondoltak, hogy a beteg vesélye működött, és a jó vesélye, tehát az egészséges vesélye meg le volt állva. Tehát egy vesélyvel működött. És utána dialízisre kellett folyamatosan járni, és épült, 2 évesen is ment.
Direkt mondtam, hogy ne menjen. Egyet csináljon, megkérdeztem, mennyit iszik. Hát mikor még épp volt. Megkérdeztem, mennyit iszik. Kiderült, hogy még 1 liter vizet se iszik napi szinten. Mondtam neki, hogy föl kell emelni szépen a dózist. Föl kellene menni, vagy 2 és nyáron akár 3 liter. Nem csinálta, hanem műtét. Jól elszúrták, 2 év és meg is halt. Jó, tehát lényeg az, hogy senki nem lehet profit a saját hazájában. Jó? No, ha ez nem lett volna, mai napig is él. Mai napig is él. Nemrég halt meg egyébként. Jó, tehát időnk viszont lejárt. Tehát bárkinek valamilyen kérdése van, volt, vagy a szünetbe. Jó, és ha valakinek valamilyen hozzászólása, vagy felismerése, azt akartam mondani, felismerése volt, akkor azt kérem, majd írják meg nekem. Köszönöm szépen. Találkozunk 4 óra múlva a második részben. Mindenkinek további szép estét és jó tanulást kívánok. Köszönöm, hogy meghallgattak, viszontlátásra.